Ha te életművedet visszahallgatjuk, visszanézzük, ez a még nem lezárt, de már több mint 50 év, vagy igen, akkor tulajdonképpen egyfajta mentális, érzelmi, akár szó szerinti történelemként is lehet tekinteni őket, meg hallgatni őket, mondjuk egyfajta krónikása vagy az elmúlt időszaknak. Mindenképpen el kell mondanom, hogy én azért mindenféle szerencsés vagy szerencsétlen véletlenek folyamán lettem szövegíró, dalszerző. Eredetileg én műszaki pályára készültem, és már éppen úgy nézett ki, hogy elvégzem a Puskás Tivadar távközlési technikumot, és felvesznek a műszaki egyetemre, villamosmérnöki karra, amikor hirtelen gitáros hiány támadt az akkor már országszerte ismert Illés együttesben, és Kohn Zsuzsi ajánlására engem bevettek röviden. Tehát bekerültem egy zenekarba, abban a korban, amikor természetesen a zenére nagyon érzékeny mindenki, és hát számomra is a 60-as évek elejének az új zenei mozgalma az hihetetlenül meghatározó és erős motivációkkal rendelkezett. Tehát volt valamiféle zenei előképzettségem, de azt kell mondanom, hogy alapvetően műszaki ember vagyok, és annak ellenére, hogy otthon volt könyvespolc, és nagyon sokat olvastam fiatal koromban, de hát soha nem készültem irodalmi pályára. 65 nyarán Illés Lajos a Illés zenekarhoz szerződtette Szörényi Leventét, aki hozta magával a bátyját, és átalakult az az Illés zenekar, amiben én belekerültem, de az átalakulás nem tűnt mindjárt túlságosan reménykeltőnek, mert a kirúgott zenekari tagok azok kirúgtak minket a kollégiumból, úgyhogy elég nehéz körülmények közé került a zenekar, de a történetünk szempontjából az a lényeges, hogy 65 nyarán egy félig meddig vendéglátóipari tevékenységnek is beilleszthető nyári foglalkozáson vettünk részt, a Nógrád-Verőcei ifjúsági tábor zeneszolgáltatóivá váltunk, és ott 3 hónapon keresztül minden nap játszottunk. Rengeteg időnk volt, de hát mi főképpen, mint minden akkori magyar zenekar, az angol száz Top 20-t, a legnépszerűbb dalokat játszottuk. Ez volt a jelentőségük ezeknek az ifjúsági zenekaroknak, hogy nem azt a zenét játszották, ami a rádióból szólt, hanem azt a másik műfajt, amelyik egy kicsit gyanús nyugati kultúra volt, és amelyik elsősorban angolul szólt, és a zenekarok tulajdonképpen abban vetélkedtek, hogy melyik tudja, hogy úgy mondjam, hűségesebben koppintani ezeket a számokat és visszaadni azoknak a gyerekeknek, akiknek ebben az időben még nagyon kevés hangrögzítésre való technika állt rendelkezésre, így aztán ezekben a klubokban szólalt meg ez a zenei forma, amit ők annyira szerettek. És hát 65-ben kiderült, hogy a Leventében is mozog a kreatív fantázia, és hogy ő is, meg én is úgy érzem, hogy hát végül is ilyen dalokat mi is tudnánk írni. És akkor jött az a probléma, aminek a megoldása következtében én szövegíró lettem. Ugye, ha írunk dalokat, akkor arra, hogy énekelhető legyen, valamiféle szöveg is kell, és hát úgy tűnt, hogy ezeknek a szövegeknek a létrehozására nekem van valamiféle képességem és adottságom. Szörényi Levente, aki tehetséges és nagyon határozott zenei elképzelésekkel indult, de kezdetben természetesen a dalok is úgy többé-kevésbé együtt születtek, közösen írtuk, még a szövegeket is közösen próbálgattuk írni, csak hát aztán nagyon hamar kiderült, hogy az énekelhető szavak helyes sorrendbe rakásához nekem van több érzékem, önnek meg a harmónia világa sokkal gazdagabb, mint az enyém. De kétség kívül kialakult az, amit akkor szerzőpárosnak neveztek,